Ne takarnál el magad, hadd vegyelek már föl. Hát a kezedet láttam már eleget, akkor menj ki a képből. Nem mondod? Tatabányai élményfürdő, élménypark. Élmény volt veletek, gyerekek. Figyeld, ott vannak a lurkók. Figyelj, ott egy mama. Figyelj, mama. Ott egy Nóri. Gyere, Nórika! Hol a Niki? Gyors van. Niki ott van. Ja. Nanci, voltál csúszban? Most jött onnan a csúszdáról. Mind a hármat kipróbáltam. Mind a négyet. Jó, jó hát. Na, vidd anyádat. Mindjárt megyünk együtt. Meg most már elhozzuk apát is, mert neki is menni kell csúszdázni. Figyelj, Nórit. Nórika vagy babát? Hát apádat. Igen, hát kiről beszélek? Mikor? Jó, és Anyika, én azt mondtam, hogy majd apádat is el kell hozni ide. Megtaláltad? Alex hol van? Még mindig csúszdázik? Nem mondjátok még? Ügyes anyád. Az biztos. Mi van? El kell menni? Gyere erre, baba! Egy macot. Gyere, Nóri! Nem bír meg. Mikit nem bírja meg? Gyere! Elbír az engem. Dani, Apa, szájkoljuk! Apa, szájkolnak! parkolnak. Parkolnak. Jaj, de megijedtem. Ott jön föl a víz. Nem, mert nem születünk be. De milyen jó, hogy erre van ez a... Milyen jó, meg semmit kell. Szia, cicukám! Nóri! Nóri! Ahó! Nórika! Szia! Dobjál apának puszit! Nem figyel. Nóri, gyere, köszönjük. Beszéljünk. Várj, az ide egy kicsit. Gyere, az ide egy kicsit. Mi? Minek a pénz? Bősen nem Szia, Nóri! Nóri! Nem figyel! Kukulj, szia!